2010. november 1-e, minden szentek halottak estéje. Itt vagyunk Lacikával a sírnál, és hát a szokásos látogatással szülőknél, nagyszülőknél, öcsémnél, nagybátyjánál. Hála Istennek nagyon sokan vannak a síroknál. Ezen a szomorú, egyben szép ünnepen, mert szép szokás, hogy a halottait mindenki meglátogatja. Hát ennél szebb dolgot nem lehet elképzelni, hogy a nép itt van kint, és ugye látogatják a sírokat, gyújtogatják a mécshez, hozzák a szép virágokat. Ez önmagába véve egy nagyon nagy dolog. Hatalmas ez a temető, ugye amerre a szem ellát, mindenütt sírok, emberek, mécsesek, virágok. Hát 2010, ezt megéltük, élők az élőkkel, holtak a holtakkal. Az Úr ennyi időt adott nekünk, és hát együtt tudunk lenni imádságos lélekkel, és hát bízunk benne, hogy a Teremtő még ad egy kis időt nekünk az együttműködésre. Imádjuk az Urat, dicsőítjük őt, dicsértessék a Jézus Krisztus mindörökké, amen.